itt tegnap, ami történt Szexárdon, a belvárosban, amikor föltudták a teret. Ugye az az igazság, és akkor elkezdek valamiről beszélni, ami az élményem, vagy a véleményem, ez nem az igazság. Az igazság valami más dolog. Mi történik? Menjetek be ebbe a helyiségbe, amelyik előttetek van, és mindjárt, amint bementek, egy szamarat találtok megkötve, amelyen ember még nem jut. Honnan tudta ezt Jézus? Onnan, hogy ő próféta, aki különleges dolgokat tud. Belelát az emberek lelkébe. Ő ismeri a mi titkainkat. De nem csak az ember a titkos dolgait tudja, hanem mivel ő Isten fia, Jézus Krisztus az Isten fia, ő neki a Szentlélek meg tud mutatni egy ilyen különleges dolgot, hogy ott fogtok arra felé találni egy szamarat, nem azért, mert ellátod a messze látóval, hanem mert Isten neki ezt megmutatta, és egy olyan szamarat, ami nem van, még nem. Mi történik? Még azt is mondja, hogyha valaki kérdezi, hogy miért hozzátok el, mondjátok, hogy az Úrnak szüksége van rá. Nagyon szeretem ezt a kis plusz részletet, mert ha visszagondolunk gyerekkorunkban, biztos hallottuk ezt a csúfolást, hogy te szamár, ugye? Lehet, mi mondtuk másoknak, vagy ránk mondták. Maga van ilyen kifejezés is, hogy szamár létre, ugye? Hogy végig kell járni a szamár létre. És akkor erre azt mondom, hogy hát azt mondja Jézus, Jézus Krisztus azt mondja, hogy az Úrnak szüksége van erre a szamára. Hát akkor rád, te kis csacsi, még jobban szüksége van. Mert te nem egy szamár vagy, hanem egy ember. Isten képmása. Ha a kis csacsira szüksége volt Istennek, akkor rád még jobban szüksége van. Az Úrnak igazán rád van szüksége. És nagyon is szüksége van rád, mert ő szeret téged. És valóban így is történik, megtalálják a szamarat, és meg is kérdezik az emberek, hogy miért viszitek el, és ők pedig válaszolnak, hogy az Úrnak szüksége van rá, és erre elengedik. Erre is egy kicsit gondolkozzunk el, hogy manapság ki csinálhatna például olyat, hogy jogosan, mondjuk az akaratom ellenére, de jogosan elvihetné az én autómat. Olvastam erről egyszer, hogy katasztrófa helyzetben oda jön a tűzoltó, és elmond egy bizonyos formulát szabály szerint, hogy uram, a, nem tudom, a nép nevében, vagy a jelenlegi helyzetre tekintettel, a rendőr parancsnok engedélyével, az ön autóját most elvisszük, azért, hogy mit tudom én, megmentsünk egy ember életet, nem biztos, hogy ezt kell, hogy indokolják. Bizony ilyen van. Nem csak az akciófilmekben, vagy a titkos ügynökök így ugrálnak jobbra-balra, kocsiról-kocsira, hanem a való életben is történt ilyen, bizonyos rendkívüli szituációban, hogy egy magasabb tekintély az államon belül, most nem azért, mert ellopják tőled és elviszik a búzádat, vagy ilyesmi, mint ami régen volt, hanem itt van egy olyan helyzet, hogy gátszakadás, jön a víz, vagy bármi olyan típusú szituáció, és akaratom ellenére, de a jog szerint elvihetik. És el kell, hogy engedjem. Mert egy nagyobb tekintély, egy nagyobb hatalom parancsol nekem. Na most itt elengedik azt a szamarat, mert azt mondták, hogy az Úrnak szüksége van rá. Tehát ők megérezték azt, hogy közeledik az Úr ebbe a városba. Szamarat elvitték Jézushoz, Jézus fölült rá. Egyszer egy hitoktató, egyébként a maga barátja, angol, metodista lelkész, ő mesélte el nekem azt, hogy megkérdezte a gyerekektől a hittanórán, hogy szerintetek Jézus miért szamára ült?
És az egyik gyerek azt mondta, mert nem akart vagánykodni. Jézus alázatos volt, Szamáron jött. Nem akart vagánykodni. Jézus a legalázatosabb. Írjuk fel ezt is. Kicsoda Jézus Krisztus? Valaki, aki nagyon alázatos. Ez egy nagyon szép tulajdonság. Alázatos. És az embernek leterítik a kabátjukat, a ruhájukat. Nyilván nem kabátjuk volt, másfél öltözködés volt, köntösüket. És a Szamára arra lépettem rá, és a Szamáról tudva lenni, hogy nem csak lépni szokott, hanem útközben lehet, hogy pottyant. Most képzeld el, hogy jön az Úr, a Messiás, a Király, Jézus Krisztus. Egy Szamára. És te esetleg az új drága kabátodat, vagy a féltve szeretett nagymamától kapott kabátot, hogy rakod, és egy Szamára arra rálép, és egy kicsit megtapossa, lehet, hogy elszakítja, vagy rákakja. És az emberek örömmel azt oda verakták, és a pálmaágakat engedték, és mit énekeltek? Hozsanna, áldott, aki az Úr nevében jön. Áldott a mi atyánknak, Dávidnak országa, amely íme eljön. Hozsanna a magasságban. Ezek az ámbarak, akik ott énekeltek, azt gondolták, hogy most jön el az a szabadító, aki Izrael népét végre megszabadítja. Mert tudjátok, hogy ők abban az időben egy másik nép elnyomása alatt voltak. Úgy, mint a magyar nép a Szovjetunió idején. És amikor írták az ámbarak, festékkel a falra, hogy ruszkik haza, vagy amikor 56-ban az emberek föllázadtak, és új kormányt alapítottak, kiszabadították Vincentit a börtönből. Tehát egy ilyen forradalmi hangulat volt. Jön Jézus, a nagy csodatevő, aki halottakat támasztott föl, aki egy szavával kiűzte az ördögöket, aki a szegényeknek sokszorosította a kenyeret és a halat, aki vízen járt, akit már évek óta nagy tömeg kísér mindenhova, most bevonul a fővárosba, a Szentvárosba, a Jeruzsálembe. Hát itt a szabadság, végre előzzük a rómaiakat. És ezért azt énekelték, hogy Dávid országa újra fölépül. Igazából erről szólt ez az öröm bennük, hogy visszakapják a régi örökségüket. Mert Dávid az egy régi nagy király volt Izraelben, akire szépen visszagondoltak, és ezért mondták, hogy most újra szabadok leszünk. Ez olyasmi, mint hogy manapság szoktunk amiatt sírni, és így esetleg vannak emberek, akik így mondják, hogy 1990-ben kimentek a tankok, és bejöttek a bankok. Igen? A tankokat valahogy sikerült előzni, a bankokat valószínűleg nehezebb. És akkor most, amikor kimentek a tankok, akkor azt énekelték volna az emberek, hogy hú, újra szabadság lesz. Igen, biztos énekeltek is ilyet. Aztán úgy tűnik, hogy valami más történt, de most nem történelmi előadás van. És Jézus történelmi előadást akart, hanem valami mást, és ez folytatódik. Figyeljük. Bemegy a templomba, mindnap megnéz. És este kimegy Betániába. Aztán másnap, amikor Betániából visszatérőben van Jeruzsálem, ez is Betánia egy kis picike faluska közel Jeruzsálemhoz, most voltam Izraelben, akkor aludtam is ott azon a részen, persze azóta már jól összenőtték azok a települések egymást, és egy nagy város. De egyébként nagyon kicsi távolságok vannak, tényleg a városrészek között jelenleg. És ott sétált, és magéhoz ott. Jézus egy ember, nem egy UFO, magéhoz ott. Mint ahogy nekünk vannak emberi szükségleteink, most nem sorolom, úgyis tudjuk, de például van olyan, hogy melegünk van, igaz? Úgyhogy most ünnepélyesen, akinek melege van, az leveheti a kabátot, jó? Gyorsan, el is levehette volna.
de egy emberi szükséglet, hogy ne süljek már bele a kabátomba, nem? Jó, szabad, szóval, tehát magén az a, és neki szüksége volt arra, hogy hogy adjon. Mert Jézus Krisztus egy álmon, nem egy kék kaktusz. Van kék kaktusz? Nincsen. Tehát Jézus nem egy kék kaktusz, hanem egy ámbalki, magéhez. Oda megy a fülefához, és nem talál rajta gyümölcsöt, nem tud jól lakni, nem tudja az éjségét csillapítani. De nagyon érdekes apró részlet, ekkor még nem volt fügeérés ideje. Hát akkor miért csinálta ezt Jézus? De nem talál egy gyümölcsöt, és magát kozza ezt a fügefát. Senki ne legyen róla többé soha gyümölcsöt. Kemény. A tanítványai hallották ezt. Jó, megy tovább, bemegy a templomba, és a templomból kiűzi azokat, akik ott a pénzt és az állatokat terelgetik, galambárusok vannak. Miért is volt ez ott? Azért volt ott, mert a templomi szertartás során az emberek a bűneikért, vagy éppen hálából felajánlottak valamilyen állatot. Lehet, hogy messziről jöttek, és nem tudták elhozni a sajátjukat, ezért pénzt hoztak. És ott a templomban megvették tulajdonképpen az állatot, amit utána elvittek a paphoz. Szóval, Jézusnak nem tetszett ez. Valami miért nem tetszett? Pedig akkoriban senki nem emelte fel emiatt a szavát, így elfogadott be, hogy gyakorlat volt, egy szokás. De Jézust ezt nagyon dühítette. Fölforgatta a székeket, kizavarta a kereskedőket, és kiabált. Ha megnéznénk azt a bizonyos párhuzamos helyet, amiről beszéltem, hogy ez a kis hashtag jel alatt össze van gyűjtve, hogy a Bibliában még hol olvashatunk erről, itt nincs szó róla, de János evangéliumában szó van arról, hogy Jézus ostort font. Itt most ez nem hangzott el, de ott még ez is elhangzik. Ostort font. Nem jó kedvében, nagyon haragudott, és ezzel az ostorral oda csapott. Lehet, hogy volt olyan ember, aki élete végéig annak az ostorcsapásnak a nyomát viselte az arcán, amit Jézus okozott. De vajon miért? Nincs talán megírva, hogy az én házam az imádság háza lesz minden nemzet számára, ti pedig rablók barlangjává tettétek azt. Na ez az, ami fontos volt Jézusnak, hogy itt az emberek imádkozzanak. Nem pedig azzal foglalkozzanak, hogy most ki milyen állatot vesz mag, hanem hogy szívből imádja Istent. Állat áldozatok nélkül. Néhány évtizeddel később ezt a templomot a rómaiak földig rombolták, azóta sincs újjáépítve, csak egy pici részlet, az úgynevezett nyugati fal, a sírató fal vannak belőle. Isten másfajta templomot akar. Olyan templomot, ami igazából te vagy. Hogy benned ne félelemből történjen ilyen kereskedelmi alapon az ima élet, hogy valamit adok, majd kapok Istentől, hanem az imádság az lélekben és igazságban történjen. Most ezt hosszabban nem akarom kifejteni, gondolkodj el róla, hogy te templom vagy, és lehet, hogy a te lelkedben sok minden megtűz, amit ki kéne onnan dobni. Rossz szenvedélyek, rossz szokások, rossz gondolatok, félelmek, bűnök, rossz emlékek, amik szemetek, csúnya dolgok, amik hátrád adják azt, hogy a te lelked az igazán olyan legyen, mint amire az teremtve van.
hogy te egy templom legyél. Egy szép díszes templom, amiben Isten ki tudja árasztani az ő dicsőségét, az ő örömét. Főpapok és az írástudók azon törték a fejüket, hogy hogyan öljék meg Jézust, de féltek a néptől. Ezek a főpapok féltek Jézustól, féltek az emberek véleményétől, Jézus pedig nem félt senkinek a véleményétől. Jézus egy olyan valaki, aki nem fél. Aki nem fél. És azért nem fél, mert ő mindaznak az ura és királya. Mert őt az Isten küldte. Most este, ugye az történik, amikor beesteledett, kiment a városból, és újra Betániában töltik az éjszakát, másnap reggel, amikor Betániából sétálnának vissza újra a városba, hogy ő tanítson, és újra elmondja az embereknek az igazságot, az Isten országáról, az Istenről, akkor egy különös dolog történik, észreveszik, hogy a fügefa, ami mellett tegnap elmentek, és aminek Jézus azt mondta, hogy soha senki ne jöjjön róla egy gyümölcsöt, az a fügefa tőből kiszáll. Jézus szavának ilyen hatalma van. Zöld levelek voltak, lomb volt azon a fügefán, és teljesen ki volt zárva. Ma van Szent Erzsébet ünnepe, és tegnap, amikor Ovis hittan tartottam, akkor kérdeztem a kisgyerekeket, hogy ki volt Szent Erzsébet, milyen volt, nagyon sok szépet meséltek róla, biztos már korábban is hallottak róla, hogy az óvónénik mondták, meg ilyen énekeket hallgattak CD-ről, és akkor énekelték, hogy Szent Erzsébet milyen királylát volt, foglalkozott kórdusokkal, kórházat csinált a betegoknak, és kérdezem, hogy na milyen volt? Hát mondják, jó szívű volt, kedves volt. Na de miért volt ilyen? És az egyik kisfiú elkezdi mondani, úgy nagyon türelmesnek kellett lenni, hogy végigmondja, és végül is azt mondta végig, hogy Szent Erzsébet azért volt olyan, mert a Jóisten varázsolt a szívével. És akkor néztük, hát törtük a fejünket, hogy ezt hogy rakta össze. És akkor végül is megbeszéltük, hogy Szent Erzsébet az nem egy varázslat hatása alatt volt, hogy őt elvarázsolta Isten, hanem hogy szerette a Jóisten, szerette az embereket, és ezért volt velük olyan jó szívű. Tehát Jézus nem varázsló. Nem varázsló. Nem mágiát alkalmaz, hanem az isteni hit, az isteni szeretet erejét alkalmazza. Ezért, amikor kérdezik tőle, hogy mi történt, nézd, kiszállott a fügefa, amit magátkoztál, azt mondja Jézus, higgyetek Istenben! Miért jött Jézus Krisztus? Mert tulajdonképpen ez a két szó, hogy higgy Istenben! Miért hívtunk ide téged ma este? Hát gondolom nyilvánvaló számodra. Nem azért, hogy péksüteményt áruljunk. Az is jó, emberi szükséglet. De valami nagyobb emberi szükségletre van most itt egy kiárusítás. Ingyen van. A hit. Hogy higgy. Higgy Istenben. Ezt mondja Jézus. Bizony mondom nektek. Ha valaki azt mondja ennek a hegynek, emelkedj fel, és vedd magad a tengerbe, és nem kételkedik szívében, hanem hiszi, hogy megtörténik, amit mond, akkor az meg is fog történni. Volt egyszer egy barátom, akitől nagyon sokat tanultam, és elmesélte azt, hogy amikor kicsi volt, hanem 8-10 éves, és először hallotta a templomban ezt a történetet, hazamond, és gondolta, hogy ő ezt kipróbálja. Oda ment a szekrényhez, és mondta, hogy szekrény, ugorj át innen oda. És így innen az oda ment, de csehogy nem akartak innen oda átugrani. És ehhez hasonló velem is történt, de nem konkrétan ezzel az igehelyel. Egy másik igehelyel, ami egyébként
azon a bizonyos párhuzamos helyen van, kettős kereszt alapján találhatnánk meg a János evangéliumban, ahol Jézus azt mondja, hogy romboljátok le ezt a templomot, és én 3 nap alatt fölépítem. És az emberek mondják, hogy hát 46 évig épült ez a templom, és én 3 nap alatt fölépítem. Hát amikor én ezt gyerekkoromban hallottam, én is néztem azt a nagy templomot, és kérdeztem a testemtől, hogy ekkor a templomot föl lehetne 3 nap alatt építeni. Na most, valami másról van szó, de lehet, hogy nem is veszük észre, hogy ez olyan súlyos. Lehet, hogy valakinek a jelenlevők életében nagyon is ott van az a hegy, amit nem tud támasztítani. Az a rossz dolog, ami téged akadályoz. Ugye egy hegy, tehát mennél szépen, és az utadon, és ott van egy hegy, vagy átmész rajta, vagy valahogy kikerülöd, de akadályozza az utadat. Fel kell rá mászni, hogy átjuss a túloldalára. Egy hely ezt is jelenti, egy útakadály. Az életedben te akarsz haladni, szeretnél boldog lenni, és ott van egy nagy hegy, mondjuk a férjed, vagy a feleséged. Ő maga egy nagy hegy. Nyilván inkább úgy mondhatnánk, hogy ezek a hegyek, ezek ilyen masszív, lelki dolgok, amik rosszak. Démonok akár, ördögök. Akik ott ülnek az emberekben. Láthatatlanul, de nagyon is súlyosan és valóságosan. És azt mondja Jézus, hogy igenis, aki nem kételkedik a szívében, hanem hiszi, hogy megtörténik, amit mond, akkor ez maga is fog történni. De akkor higgyed ezt a szívedben, és ne kételkedjél, és el fog menni az a hegy, hidd el. Mert mindazt, amit imádkozva kértek, higgyétek, hogy már elnyertétek, és meg lesz nektek. Ki mondja ezt nekünk? Az a valaki, aki 3. napra föltámadt a halálból, aki a legnagyobb hegyet, a halált, bele dobta, nem a tengerbe, hanem az alvilágba, legyőzte a halált. Halál holat egy győzelmet, halál holat egy fullánkot, az élet győzött. De Jézus egy kicsi, de nagyon fontos, fölvételt így szerintem hozzáfűz. Szeretnél ilyen csodákat látni? Hogy a férjed a nagyhegyből egy alázatos porszám lesz? Vagy a feleséged, vagy a lelkedben egy probléma, vagy egy körülmény az életedben? Vagy a lelkedben egy visszatérő, súlyos, zavaró betegség, vagy egy testi betegség? Szeretnéd? Mag is kapod, de mielőtt elkezdesz imádkozni, bocsássatok meg, ha valami sérelmetek van valaki. Tehát mielőtt imádkozol, mielőtt te Istentől várnád, hogy a te életedet rendbe rakja, és a te hegyeidet eltüntesse, és sima egyenes utat adjon neked a te fontos céljaidhoz, azelőtt tudd meg Isten célját. Mert Istennek az a célja, hogy az emberekben bocsássanak egymásnak, és kiengesztelődjenek, és szeressék egymást, és ne gyűlöljük egymást, hanem szeretet és béke legyen. És ennek a megbocsátása föltétele. Isten örül neki, ha neked van egy új munkahelyed, ami egy hegy volt, a munkanélküliség, az egy hegy volt például. Isten örül neki, ha egészséges vagy, mert a betegség az egy hegy volt az életedben. De Isten jobban örül annak, hogyha te előbb megbocsátasz. Úgy is mondhatnám, hogy ez a magbocsátás, ez egy szent, önző sport. Miért szent? Mert isteni kegyelem kell hozzá. Miért önző? Idézőjelben önző. Azért, mert ha magbocsátasz, elsősorban saját magadon segítesz, hogy ledobod azt a terhet. És azért mondom a sport, mert gyakorolni kell.
Mert lehet, hogy megbocsátottál egyszer valakinek, aztán újra eszedbe itt, és aj, azért csak most fújtanál egy kávés kanálba. Nem kéne erő kanál hozzá? És akkor atyátok is megbocsátja, amit ti védettek. És jön az utolsó részlet a mai fejezetből. Elkezdenek vitatkozni vele a főpapok. Milyen hatalommal teszed ezt? Ki adta neked ezt a hatalmat? Ki küldött téged? Ki vagy te? Igazából ezt kell. Ki vagy te, hogy ezt csinálod? Hogy itt tömegre gyűjtesz, hogy kiűzöd a kereskedőket a templomból, hogy itt új tanításokat mondasz arról, hogy milyen az Isten. Nem is tanultad, te nem is vagy a hivatalosan elfogadott rabbik listáján. Hol kaptad a tanítói diplomádat? Így is fogalmazhatnánk mai nyelven. És Jézus azt mondja, jó, oké, ezt szeretnétek tudni? Elmondom, de előbb ti is mondjatok magnak a valamit. Én Jézus visszakérdez. Jézus nagyon okos, nagyon bölcs, tud vitatkozni. És vitatkozik is. Nem azt mondja, hogy a nagy főpapok engem most kikérdeznek, hát mindjárt itt. Nem. Jézus az Isten fia. Azok a főpapok ma bűnös emberek, csak éppen ezt nem nagyon akarják bevallani magukról. Vagy legalábbis inkább lehet, hogy azt is csak színűleg vallják benne, nem igazán szívből. Mit jelent ez a kérdés, hogy János keresztsége a mennyből volt, vagy az emberektől? Picit erről kell hosszabban szólni, hogy ezt megértsük jobban. Ki volt ez a János, akire itt Jézus utal? Ez a János egy nagyhatású proféta volt, aki mindenkinek beolvasott. Nem azért, mert ilyen habitusa volt, és ez volt a kedve, hanem mert őt Isten küldte, és például beolvasott az akkori királynak, Herodesnek, aki erkölcstelenségben élt. Az élő testvérének a feleségét elszerette, és elvitette magához. Súlyos parázás. Nyilvános botrány. Az egész országban ezt mindenki tudta. Hát ha a király ezt csinálja, akkor mit fog csinálni a végén a legkisebb faluban, a kisebbben? Elkölcsi züllés. Ez a Herodes família egyébként nagyon veszélyes volt. Ha elolvassuk a Bibliában, három fiát maga lette nagy Herodes Jézus születése előtti években. Ez egy másik Herodes volt, de ez a família. Gonosz lélek volt a szívükben. Na most János jól odamondott a Herodesnek, cserébe a Herodes lefejezte.